Amikor Isten kopogtat az ajtón, kinyitod-e neki az ajtót? Igen vagy nem? Jézus sír érted, mert még nem hallottad a hangját, és nem követted a nyomdokait. Az Úr Jézus azt mondta, az én juhaim hallják az én szómat, és én ismerem őket, és követnek engem. Isten azt mondja, mivel Isten lépteit keressük, Isten szándékait, szavait és Isten kijelentéseit kell keresnünk. Ez azért van, mert ahol Isten által mondott új szavak vannak, ott Isten hangja van, és ahol Isten léptei vannak, ott vannak Isten tettei. Ahol Isten kifejeződése van, ott Isten megjelenik, és ahol Isten megjelenik, ott van az igazság, az út és az élet. Isten lépteit keresve átsiklottatok a szavak fölött. Isten az igazság, az út és az élet. És így sokan, még ha el is nyerik az igazságot, nem hiszik, hogy megtalálták Isten lépteit, még kevésbé ismerik el Isten megjelenését. Micsoda súlyos tévedés! Ha készen állsz meghallani az Úr hangját, írd be az Ámen szót. Csatlakozz ingyenes Biblia tanulmányozó csoportunkhoz, és fogadd be az Urat otthonodba. Oszd meg ezt az áldást szeretteiddel.